Már egy hónapja sitre vágtak a hákos eset miatt. Untam magam, úgyhogy visszanevesztettem a hajamat. Úgy sem jött be neki. Ne nézz rám, szörnyen nézek ki. Jó a hajad. Bejön. Ezt előbb is mondhattad volna. Tudod, drága volt a fodrász. Szóval árulj csak el, mi szél hozott galambom? Ne szólíts galambomnak, olyan megalázó. Csak játszol az érzelmeimmel, elhiteted, hogy a hercegem vagy. És amikor megcsókollak, én változom békává. Ugyan nem mondd, hogy még mindig azon az ártatlan csínyes zsörtölött, szerintem tök poén volt. Neked ez az egész csak vicc. Pedig örök nyomot hagyott bennem. A hatása néha még most is kísért. Szerintem ez enyhe túlzás. De ez tök vicces volt, csináld megint. Ne szív már ennyire, mert előbb-utóbb elmúlik. Tudod, te támadtál-e? Én csak védekeztem. Azt mondd meg, ezt hogy csináltad. Na ide figyelj, elmondom, mi a bajom veled. Megfojtasz! Szóval az a bajod, hogy mindenhová követlek, becézgetlek, ajnározlak és szétkapok bárkit, aki csak rád néz. Nem hagysz élni. Folyton a nyakamon lógsz. Már a barátaim is kerülnek miattad. Szóval vegyél vissza magadból. Ha betartod és hagysz teret, akkor esetleg lehet róla szó, hogy te és én... A bökkenő... Hogy még előtted a tárgyalás? És úgy hallom, bejössz a bírónak,